Gyermekkorától kezdve az volt a terve, hogy író lesz? Did you always want to be a writer ever since you were a little kid? Always. From sort of age 6 and 7. Always. I didn't think it was a job, though. I didn't think you could make a career out of it. So I thought it would always be a hobby, but always since I was young. Igen, mindig is, már 6-7 éves korom óta. Azt nem tudtam, hogy ez egy munka lesz, hogy ez lesz a foglalkozásom, inkább hobbiként gondoltam rá, de mindig is író akartam lenni. Milyen nehézségekkel kellett megküzdeni, amikor írni kezdett? What were the difficulties you faced when you started writing? Difficulties. Well, I don't know. I never think of it in terms of difficulties. I thought when I started out, I thought it was a private thing. I thought nobody would ever read it, and in a way that's good because I thought I could write what I wanted. So I suppose the difficulty was in maybe believing that I could make a life out of it, make a career out of it. But I was always going to write whatever happened. Jó, hát nehézségek. Hát igazából először, amikor elkezdtem, akkor ez egy privát dolog volt. Magamnak csináltam, és az volt a jó benne, hogy azt csinálok, amit akarok. Nehézség talán csak később volt annyiban, amikor komolyra fordult a dolog, és amikor megélhetéssé kezdett válni, de hogy attól függetlenül, hogyha ez nem sikerült volna, hogyha nem csináltam volna pénzt belőle, akkor is nem hagytam volna abba az írást, akkor is folytattam volna. Tudomásom szerint a Chaos Walking trilógiával lett sikeres. Eleve 3 részesre tervezte a történetet? Okay, Chaos Walking is a trilogy that made your name famous. Was it an original plan that you wanted 3 installments, 3 books? Yes. I like trilogies that finish, so that there are actually 3 books and the story finishes instead of just going on and on. So I planned it as 3. But I also thought publishing a book is such a privilege that I might only get one chance. And if I was only going to have one chance, I was going to think, well, then let's go for it. Go for it. Make a big 3-book trilogy because I may never get the opportunity ever again. Igen, már eleve 3 részesnek terveztem. Szeretem a trilógiákat, azt szeretem bennük, hogyha a 3. kötet végére tényleg befejeződik a történet, nem pedig egy ilyen furcsa sorozattá változik, ahol csak mindig jönnek az újabb kötetek. Úgyhogy igazából arra gondoltam, amikor nekiálltam, hogy mi van, hogyha nem kapok újabb lehetőséget, mi van, hogyha többet nem adnak tőlem kiadni valamit, akkor már jobb, hogyha rögtön 3 adnak ki, akkor a trilógia az legalább egy olyan nagy valami, amit akkor legalább az ott van, amit én csináltam. Mi inspirálta a Kés a zajban különleges nyelvezetének megalkotásakor? What inspired you to create the special language use that's featured in The Knife of Never Letting Go? There's a book in English called Ridley Walker by an English-American writer called Russell Hoban. Have you heard of him? No? Okay. It's not familiar to me. It's written in very, very, very difficult language, very difficult vernacular, and lots of writers. It's brilliant, but lots of English writers know it and feel inspired by it. Will Self, David Mitchell, and so I was inspired by it. I thought I'd love to write a book that's in a difficult voice. Van egy 1980-as könyv, and the author's name again, please? Russell Hoban könyve, a Ridley Walker. És ezt a könyvet sokan ismerik, és sok pályatársamat, így például Will Self-et, vagy David Mitchell-t is inspirálta. Ez egy nagyon-nagyon nehéz nyelvezetű, nehezen olvasható könyv, de baromi invenciózus. És ezt, amikor olvastam, akkor ez beindított, hogy tényleg szabad saját nyelvet csinálni. But then what I discovered is that writing a difficult voice is much more fun than reading a difficult voice. And so I just made it simpler and simpler until it was sort of just enough to suggest who the character is. And not too much and not more than that. But once I found it, then that was just him talking. And I thought, that's him. He's there. He's right there on the page. And
I don't know, that's a real gift to writing, because if he can talk, then all I have to do is listen and write down what he says. Jó, tehát aztán közben, amikor nekiálltam ennek a dolognak, hogy akkor legyen egy ilyen karakter, akinek teljesen egyéni és nehezen olvasható a nyelve, rájöttem, hogy nehezen olvasható nyelven olvasni nem olyan jó móka, mint ezen írni. Úgyhogy igazából utána azon dolgoztam, hogy ezt kicsit egyszerűsítsem, és csak jelzésszerűvé tegyem, hogy továbbra is furcsa marad, de hogy csak annyira, amennyire ez jelzi, hogy ő ilyen, hogy amennyire a karakter jellemzését szolgálja. És eközben minden nagyon jól alakult, mert tényleg igazából életre kelt a karakter, és amikor már életre kell, az a legkönnyebb az író számára, mert akkor az író már csak ül, ott van a karakter, és az író csak lejegyzi, amit a karakter mondani akar. Napjainkban nagyon divatosak lettek az ifjúsági disztópiák, mind könyvben, mind filmvásznon. Szeretné, ha a trilógiából film készüljön? Nowadays, young adult dystopian trilogies are super popular, both in books and on the screen. Are you planning to open for any offers by movie makers? Yeah, I've for the trilogy, they're being made by Lionsgate, who made the Hunger Games and Divergent, and hopefully they've hired people. They've hired Charlie Kaufman to write the screenplay, and hopefully it should go into production. Hopefully, maybe later this year or early next year. So yes is the answer. Yes. Jó, tehát igazából már volt egy megkeresés, a Lionsgate stúdió jött, aki az Éhezők viadala trilógiának is a megfilmesítője, illetve a Divergentnek, és olyannyira illusztris a stáb, hogy a kiváló forgatókönyvíró Charlie Kaufmant is már beszervezték a csapatba, úgyhogy időpontok is vannak, és idén föltehetőleg már indul a gyártás. Mennyi beleszólása lesz a forgatókönyvbe, vagy csak hátradől, elfogadja a jogdíjat, és néz, hogy mi lesz az egészben? Will you also be involved in the writing process, or you will just lay back and watch and collect the royalties? Well, I'm having two experiences, which I am not writing the screenplay for the trilogy, but I have written the screenplay for A Monster Calls, which is going to go into production in September. So I'm having both experiences. For the trilogy, there are really good people making it, and that's been really good experience. And for A Monster Calls, I'm really involved, and I'm writing it. And in fact, I'm flying to Barcelona Sunday to do some more work with the director and the producer. So I'm having both experiences. I'm having as author and as screenwriter. Hát, hogyha Chaos Walking trilógiát kérded, akkor ott nem vagyok érintett a forgatókönyvben, de Charlie Kaufman nagyon jó, és a társai is nagyon jók, tehát ott nyugodt vagyok, biztos kezekben van a dolog, és csak, ahogy mondtad, hátradőlök és figyelek. Viszont a filmes produkciókkal kapcsolatban van egy másik tapasztalatom is, van a Hív a szörnykönyv, ahol szintén megvették a jogokat, és ott viszont én magam írom a forgatókönyvet, úgyhogy ezzel kapcsolatban is van egy csomó kellemes tapasztalat, és most vasárnap is azért megyek Barcelonába, hogy egyeztessek a produkciós csapattal. Értem. A könyvfesztiválra 2 regénye jelent meg magyar nyelven. Az egyik ezek közül a Daruasszony. Mesélne arról, miért pont egy japán népmesét választott a történet alapjául? Now you have 2 new books coming out for Hungary's Book Festival. One of them is The Crane Wife, where the text is based on a Japanese folktale. Would you tell us a little bit about the background as for your motivations of why picking this tale? It's a folktale. I went to kindergarten, first year of school in Hawaii, and my kindergarten teacher was Japanese American, and she told us this folktale as one of many folktales. And I've always remembered it because this is the important thing: is if you think about almost all fairy tales and folk tales, they begin with acts of cruelty. They begin with Hansel and Gretel abandoned in the woods, Rapunzel stuck up a tower. They begin with something bad happening. But the Crane Wife begins with an act of kindness. A man sees an injured animal and he helps it.
And the folktale is a tragic folktale, but it starts kindly. And that to me is a whole different flavor. And I think that's why I always remembered it. It's about kindness. Actually. Oké, tehát én Hawaiiba jártam óvodába, és ott az egyik óvónőm japán származású volt, és ő rengeteg japán mesét elmondott nekünk, és hát tényleg tetszettek ezek a mesék, de mégis talán azért ragadott meg legjobban a Daru asszony története, mert hogyha meggondoljuk, akkor a népmesék, vagy ezek a fajta gyermekeknek szóló történetek általában mindig valamilyen kegyetlen mozzanattal kezdődnek. Itt van például a Jancsi és Juliska, vagy itt van az aranyhaj története, ott mindig valami kegyetlen mozzanat indítja be a cselekményt, és ilyen szempontból baromi érdekes, hogy a Daru asszonynál épp ellenkezőleg, hogy ott van valami jóságos, valamilyen kedves lépés, hogy ugye a férfi megszabadítja a szenvedésétől, vagy kihúzza a nyilat a daruból, ezzel kezdődik a történet, és ez noha tragikus történet, ez baromi furcsa bukét adott neki, és azt gondolom, hogy ez az, ami miatt így mindig is bennmaradt az agyamba, és folyton újra elővettem, úgyhogy ezért használtam fel végül. A másik most megjelent regénye viszont egy ifjúsági történet, a Soha nincs vége. Honnan jött a regény alapötlete? Okay. The other book you have out now, new in Hungary, is by Vivandra. It's more than this. And where was the main idea coming from? What was it inspired by? And the crane wife. More Than This begins with the main character drowning, and he dies, and then he wakes up. And he wakes up in a neighborhood where he grew up, but it's abandoned, and the world is empty. And it's simply, the first idea is simply that I always wanted to write a book where you wake up and the world is empty and you're the only one there. Because I love that story. It's an old science fiction story. There's millions of different versions. And I thought, what a great metaphor for what it feels like to be a teenager, that you're alone in the world. And so that's where it began. Jó, tehát itt a történet eleje az, hogy egy fiú belefullad a vízbe, és amikor így ezután a halálélmény után fölébred, akkor egyedül találja magát a bolygón. Ez egy olyan helyzet, amit rengeteg sci-fiben leírtak, és engem mindig is baromira izgatott ennek. Nagyon sok változata van, de mégis az, hogy az ember ott van egyedül, egy néptelen planétán, és ott járkál, ez egy baromi érdekes helyzet. És azon kezdtem el gondolkozni, hogy talán ez a tökéletes metafora arra, hogy milyen tinédzsernek lenni, milyen tizenévesnek lenni. Úgyhogy ez kezdett el működni bennem, ez a könyv alapja. Érdekes. Van valami különleges oka, hogy általában az ifjúsági főszereplőinek mindig ilyen sötét, komor helyzetből kell jutniuk valahova, vonza a sötét oldal, vagy miért erről ír általában? He's asking about the dark side. If you're attracted to the dark side, how is it that your young, like teenage characters are always coming from a very unfriendly or uncomfortable place, and that's how they have to work their stuff through? Or, yep. This is very important. It's very, very important because I get versions of this question a lot. And sometimes they're unfriendly questions. Sometimes they're, how dare you? But my answer is always this. If you read the fiction that teenagers write, if you read the short stories they write or the poems they write, they are much, much darker than anything I would ever publish, ever. And that's because being a teenager is pressing at the boundaries of things. It's about entertaining darkness. The way you feel is changing. Your body is literally changing. Your mind is in turmoil because it's growing. It's full of chemicals that make you grow. It's a vitally important part of growing up, but it's hard and it feels dark. And so I think that
my responsibility is to tell the truth about what is dark and difficult. Because if I do, then when I tell the truth about what's good and what's hopeful and about friendship and trust, then a young reader will believe me because I haven't lied about what's dark. So my darkness is nowhere near as dark as teenagers actually think, but it's saying, I'm willing to listen to your darkness, and I'll try to tell the truth to you. So it's truth. It's about truth, I think. Hogy hát igazából nagyon sokszor meg szokták ezt kérdezni tőlem. Sok hasonló kérdést kapok. És van, aki, igen, de különböző változatokban jön ez a kérdés. Van, aki úgy kérdi, hogy ez kicsit olyan barátságtalanul jön, hogy Patrik, miért csinálod ezt? Hogy ez nem szép dolog tőled? Hogy miért teszed ki a fiatalokat ilyesminek, amikor őket nem kéne ilyesminek kitenni? És én mindig ugyanazt szoktam válaszolni rájuk, hogy nézzétek meg, hogy maguk a tizenévesek miket írnak. És hogy ennél sokkal borzasztóbb, sokkal szörnyűbb dolgokat írnak. Tehát igazából az, hogyha az én történeteim ilyen sötét, otthontalan pillanatokból indulnak ki, az nem másért van, mint azért, mert tizenévesnek lenni nagyon durva. Az emberbe beindul egy csomó biokémiai folyamat, olyan anyagok termelődnek benne, a teste folyamatosan változik, hogy egyszerűen durva a bőrében lenni, nagyon otthontalan érzés. És ezt az otthontalan érzést reagálják le ők valahogyan, és akkor, amikor én hasonlót ábrázolok a könyveimben, akkor tulajdonképp látják, hogy nem hazudok, nem szépítgetem a dolgokat, akkor nyitottá válnak arra, hogy tényleg akkor ők úgy érzik, hogy róluk szólnak ezek a történetek, és utána már hiteles vagyok, és meg tudom nekik mutatni a barátságot, meg tudom nekik mutatni a reményt, és ebből a sötétebb, otthontalanabb kiinduló pontból ezt sokkal jobban elfogadják tőlem. Értem. Ez viszont egy másik kérdést generál bennem. A felnőtteknek fog tudni mesélni valamit a jövőben? Okay, so then he sees your point, but then how will you come up to another task and telling things to adults, which is of course different? It's not so different. It's I have never ever had any success ever trying to write for other people. If I've tried to write, if I've tried to write for a publisher, or if I thought teenagers will like this, or people will like this, it's always failed. I don't think you can guess what other people will like. You can only know what you like. And so when I write for teenagers, I write for the teenage version of me, who I was, who I used to be. And what I wanted and what was important to me then and what I wasn't getting. And so when I write for adults, I'm just writing for me now. It's only a small shift. I still am responding to a story for a reason. And these things are important to me. I'm 42. There's going to be things that are important to me at 42 that are different than the things that were important to me at 17. There's no quality difference there. One is not more important than the other. It's just slightly different. So it's just... Crane Wife, I felt the story there. And they were things that were important to me, and things about kindness and loneliness and risking friendship and risking trust that felt really important to me as an adult, as a 42-year-old, that were important to me in a different way when I was a teenager. So it's really just about writing for me now, rather than writing for me then, if that makes any sense. It does. Oké, hát annyira nem különböző ez a dolog. Igazából általánosságban az írásról azt gondolom, hogy nem a közönség befolyásolja. Az ember nem a kiadójának ír, még csak nem is közvetlen értelemben az olvasójának ír, hanem tulajdonképp mindig magának ír, és azon keresztül, hogy magának ír, jut el különböző emberekhez. Tehát valójában itt a történet elsőbbségéről van szó, arról, hogy ha az ember beleütközik egy történetbe, és azt akarja megcsinálni, akkor az a történet mit követel ki tőle. Igen, hogyha tinédzsereknek írok, akkor mindig vissza szoktam gondolni, hogy én tinédzserkoromban milyen voltam, és akkor egy picit azon a helyzeten átszűrve jelenítem meg a mondandómat, de hogyha meg most itt vagyok 42 évesen, hát igazából nincs nehéz dolgom, mert most én egy felnőtt vagyok, és akkor
úgy magamat veszem alapul, mint ideális olvasót például, hogy én milyen könyvet szeretnék olvasni, és akkor így írok a felnőtteknek. Tehát, hogyha konkrétan a Daruasszonyt nézzük például, akkor ott nagyon sok hasonló érzés, vagy nagyon sok hasonló téma visszaköszön, amit tínédzserek számára is lehetne tálalni. Itt az, hogy az ember mennyi bizalommal van, mennyit kockáztat, mennyire teszi ki magát, mennyire válik sebezhetővé egy kapcsolatban. Például ez ilyen kérdéseket feszeget ez a történet, és ez azt gondolom, hogy több közös vonás van benne inkább, mint különbség, tehát a hangsúlyok lehet, hogy picit máshova esnek, de alapvetően ugyanazok a kérdések. Utolsó kérdésem, jelenleg mind dolgozik? Okay, my last question. What's your current project? Gosh, I am working on a new teenage book, but I'm also working on the movie version of A Monster Calls, and that has also gotten me other screenwriting work. So lots of different things. I like to keep myself challenged. I like to keep the muscles, try different writing muscles. So lots of different things. And I've got an idea for another adult book as well. So I don't know. I refuse to be limited in my options. Another teenage book is next, but there are things lined up after that. A következő az egy újabb ifjúsági, egy újabb young adult könyv lesz. De emellett sok minden máson is dolgozom. Ahogy említettem, most van ez a forgatókönyvíró munka, ami a Hív a szörny filmváltozatához kapcsolódik, de mindig egy csomó mindent csinálok egyszerre, mert szeretem próbálgatni magam, szeretek különböző körülmények közt, különböző műfajokban dolgozni egyszerre, úgyhogy hát most formálódik már egy új felnőtt könyvötletem is, de az ifjúsági könyvet hamarabb fogom megírni. Köszönjük a beszélgetést! Thanks so much for the conversation. Köszönöm.